Mit jelent ön számára az a szó, hogy önmeghaladás? Az önmeghaladás az alternatíva választást jelent. És ezen belül pedig egy olyan érdekes műveletet, amikor az ember úgy dönt, hogy saját maga alkotó részei közül az emelkedetteket és a nehezebben megszerezhetőket preferálja. Tehát ehhez, mint egy lépcsőként kell használni az alacsonyabb rendű megnyilvánulásokat, de túl kell jutni rajtuk. Úgyhogy ezt nevezhetjük önmeghaladásnak, amennyiben az ön alatt azt a kicsit kezdetlegesebb lényt értjük, akik szintén mi vagyunk, de úgy is nevezhetjük, hogy alternatíva választás, tehát az ember úgy dönt, hogy magából az emelkedettebb erőket erősíti. És ezáltal ő egy emelkedettebb emberként fog megjelenni, mert amilyen erőket magunkban erősítünk, azok jelennek meg bennünk, azokat testesítjük meg. Tehát mondjuk azt, hogy önmeghaladás, amikor meghaladjuk önmagunk nehézkesebb, önmagához tapasztóbb, kényelmesebb részét, egy kevésbé kényelmes, de sokkal emelkedettebb, és amúgy pedig sokkal szabadabb létforma miatt. Milyen indítatásból fogadta el a március 24-e önmeghaladó kurzusunkra a felkérést? Igazából nekem nem kell külön indítatás ahhoz, hogy elfogadjak egy ilyen meghívást, mert végül is voltak éppen az egész életem arról szól, hogy elmegyek különböző helyekre, vagy ilyen, vagy olyan előadásokat tartani. Igazából minden részletben meg tudtunk egyezni. Tehát, hogy például mit mondjak, hogy elmondhatom azt, amit én szeretnék, és akkor ráadásul az még ott kell is. Hát ez a legfontosabb indok. Mi lesz az előadásának a címe? Kiderülés, avagy a derűs élet titka. Tulajdonképpen saját magam szakterülete ez a kiderüléstan, a kiderülógia, hogy hogyan lehet egy borús, nehézkes, sötétes, kedvezőtlen, depresszív állapotból kikerülni, de nem úgy, hogy csak egyszerűen, hogy berugunk. Mert az olyan hamar véget ér, és utána az ember visszaesik egy ugyanolyan mélybe, vagy még egy sokkal mélyebbe. Tehát a legfontosabb, hogy kiderülés, derüljön ki az ember élete sok minden szempontból, és ne egy újra és újra alacsonyabb állapotokba kelljen idézni, hanem egy derűsben. Mi mindenről fognak hallani öntől ezen az előadáson? Hát eléggé sok mindent szoktam összehordani egy ilyen előadáson. Valószínűleg, hogy 3 részre fogom osztani, hogy az elsőben általánosan beszélek valamiről, a másodikban egy kicsit speciálisan, és a harmadikban meg zenélni fogok. Tehát én ezt gondolom, hogy valami ilyesmi, és az általános az, hogy mi a baj, és a specifikus, hogy mit lehet csinálni. Mégis. Milyen jövőképpel rendelkezik az emberiséget tekintve? No, hát nekem volt egy látomásom egy olyan 10 évvel ezelőtt, amikor én megláttam előre azt a folyamatot, ami most zajlik, és így szerintem a jövőkép is ennek megfelelően fog alakulni. Tehát a világfának az az ága, amelyen mi emberek így most lakunk a Földön, ez ketté válik, pont most. Az egyik ága, egy súlyosabb ág, az hajlik lefele a Föld felé, a lombjaival lefelé, és egy vékonykább, finomabb, fürgébb ág viszont elkezd fölfele hatolni az ég felé. Ami azt jelenti valószínűleg, hogy egyre jobban távolodik ez a két véglet. Tehát valójában az emberiségnek nem sokára szint kell vallania, hogy mit szeretne. És ez a jövőképem, hogy azért lesz egy nagyon világos felfele vezető út is.